Sziasztok! A mai videóban élesztékekről lesz szó, pontosabban a Flash Tinderről, ami magyarul nagyjából ilyen illanó-lobbanó élesztéket jelent. Többet be fogok mutatni, és ez egy tákolt videó lesz olyan értelemben, hogy egy részét még télen csináltam, és megvártam a tavaszt, hogy még 2 élesztéket hozzá tudjak adni. Tehát mi is az a Flash Tinder lobbanó éleszték? Ez igazából ilyen szikrára, rángra így elillan az éleszték, és nem még olyan sokáig, nem szabadul fel annyi, hogy tüzet el lehessen vele indítani. A haszna pedig az, hogyha főleg ilyen rossz időjárási körülmények között, tehát hidegben, nedves időben, magas párában, stb. Lehet, hogy csak olyan élesztéket találunk, ami nehezen gyullad, szikrát nem veszi, és összekombinálva a kettőt, tehát a Flash Tindert ilyen nehezen gyulladó élesztékkel el lehet indítani egy tüzet, és majd erre is lesz példa. És még annyit, hogy igazából nem ez az összes létező éleszték típus, ami be lesz mutatva, hanem van rengeteg ugye földrajz függő is, de nem látom értelmét Magyarországon nem fellelhető élesztékekről beszélni. De amit én bemutatok, az nem az összes magyarországi, csak amennyit én megbírtam találni a környéken, és végezetül annyi, hogy igazából tulajdonságokat kell keresni, tehát teljesen mindegy, hogy most ismerik-e azt a növényt, vagy nem. Ha ilyen szöszös-möszös, akkor jó eséllyel szikravetővel jól lehet kombinálni, de nyilván ugye öngyújtóval, gyufával, stb. Tehát, hogy tudjuk segíteni a tűz elindulását. És akkor el is érkeztünk a 2 versenyzőhöz, ami tavasszal érhető el inkább. Az első, gondolom, nem kell bemutatni, ez a pitypang. Ebből is kellő mennyiséget összeszedve fel tudjuk használni, nem mellesleg eltő is. A másik versenyző pedig ez. Ez pedig a fűzfának a szösze, ugyanúgy működik a nyárfával is. Szóval itt van a gyűjteményem, néhány Flash Tinder. Bemutatom őket gyorsan mindenféle fontossági meg egyéb sorrend nélkül. Az első a nád buga. Nagyon jól fogja a szikrát, nagyon jól lég. Ezt majd megmutatom terepen is. Következő, ez az, ha minden igaz, iszalag. Ugye látjuk, hogy ez is ilyen szöszös-möszös. Ezzel jól ki lehet bélelni egy birdsnestet. Következő, ez egy ismeretlen növény, nem tudom mi ez, majd valaki megírja, aki tudja. De ugye látszik, hogy ez nagyon, nagyon puha szöszök vannak ugye a virágban. És rengeteget össze lehet szedni, mert egymás mellett nagyon sok ilyen növény nőtt. De ezt nem télen szedtem, hanem nyáron. Következő selyemkóró, ilyen tollas szöszös magja. Ez is segíti a szikra elkapását, de nem ég rettenetesen nagyon, és használat előtt azért így fel kell szöszösíteni, hogy kellő oxigén jusson a belsejébe. Következő a gyékény. Nek ugye ez a buzogánya, ez egy nagyon kedvelt éleszték, nagyon jól lég. Tűzgyújtás szempontából sok mindent lehet vele csinálni, például szenesíteni, vagy hamulukban kifőzni, és akkor pákataplót lehet belőle csinálni. Végezetül a bogáncsnak a szöszös-möszös virága, ez télen egy gyakori, könnyen fellelhető Flash Tinder, de ezen kívül rengeteg növény is még alkalmas erre, hogy igazából tulajdonságokat keressünk, ne konkrét növényeket. Ennyit a szobából, a többit pedig terepen. Az első versenyzőnk a bogáncs. Ugye ez az elhalt virágzata, és ebben lehet ilyen szöszöket, möszöket találni, össze lehet gyűjteni.
és felhasználni tűzgyújtáshoz, ugye szikrafogónak vagy parástoldónak. Hátránya, hogy ugye aki ismeri, azt tudja, hogy ez tüskés és szúr, szóval óvatosan kell belevenni. Úgy is el lehet szedni amúgy, hogyha az ember kellően bátor, akkor csak így megfogja, és jön egyben a közepe. És akkor nem kell izgulni a tüskék miatt. Íme, ennyit számít. Ugye ez a gyékénynek a buzogánya. Szöszökre szétesik. Az a jó benne, hogy mindenhova ragad, és soha nem fogod kimosni a ruhádból, de ez lényegtelen. Úgyhogy viszek ebből is. Ugye van a tűzgyújtásban egy alapelv, ez a térfogat és a fület aránya. Erről majd lesz később egy külön magyarázó videó. Itt ezért mutatom be azt, hogy a gyékény buzogányt ugye fel kell szuszosítani, hogy lángra tudjon lobbanni. Ugye ahogy megtaláljuk a buzogányt, ez így nem fog működni. Akkor ímánád. Ugye süti a nap most, fújja is a szél, úgyhogy ez érzhetően száraz. Szedek ebből is. Inkább két kézzel. A nád esetében itt is ugyanezt mutatom be, mint a gyékénynél, tehát hogy kicsit azért fel kell szuszosítani, meg kell növelni a térfogatát, hogy a szikrát el tudja kapni. A selyemkóró telepen. Itt a szöszök szabadon vannak, úgyhogy ha nincs szerencsénk, akkor lehet nedves. Ez most érzésre száraznak tűnik. Olyan termésből érdemes szedni, ami lefele nyitott, és benne vannak a szöszök, így valószínűleg száraz is lesz. Szintén játszik ez a növény, amiből itt több is nő. Én nem ismerem, de ennek is ugye megvan ez a tulajdonság, hogy nagyon finom szöszös éleszték. Ennél az ismeretlen növénynél is megmutatom, hogy ahogy megtaláljuk, úgy nem igazán akar meggyulladni, ugye fel kell dolgozni, finomítani kell, és akkor nagyobb eséllyel fogunk lángot kapni. Ugye az élesztéket is a helyszínen szedtem, ugye nem teljesen száraz ilyen fűmaradvány vagy ismeretlen növény,
amit kupacba gyűrtem és be is raktam a ruhámba az első és a második réteg közé, hogy a testőmmel kicsit ki tudjam szárítani, és utána használtam fel. Ugye valamennyit száradt, egy olyan fél órát, utána kezdtem el a demonstrációt, egy kicsit felbuffoltam, és a többit meg láthatjuk. Itt egy második demonstráció, hogy legyen ilyen is, hogy nem mindig sikerül pöccre. Igazából szerencse is kell hozzá, de folyamatosan játszani kell az alapanyaggal, ugye vagy finomítani, vagy igazítani kell, esetleg hozzátenni. És csak azért mutatom meg, hogy azért életszerű legyen, mert sokan így nagyon ilyen tökéletesen adják elő a dolgokat, és ugye aki túrja a dudvát, az tudja, hogy ez nem mindig így van. Igazából az a fontos, hogy értjük, hogy mit csinálunk és miért, és hogy elvégezzük a feladatot, aztán ennyi számít igazából. Ennyi volt a videó, remélem a bemutatóval tudtam érzékeltetni, hogy mi a lényege a Flash Tindernek, különösen télen, úgyhogy köszönöm a figyelmet.